Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Csima Vilmos vagyok, és ez a Játékra Kész csatorna. Ma kivételesen nem egy szólójátékot hoztam el nektek, hanem egy kétszemélyes játékot, és ez nem más, mint a Border States. Szerelem volt részemről első látásra, a játék zseniális, nagyon komoly stratégiai gondolkodást igényel, amit nagyon sok szinten valósulhat meg, egyszerűen imádom. Először egy gyors történelmi hátteret fogok hozzáadni, hogy legyen hangulat a játékhoz, utána szintén egy gyors setup, majd egy szabályismertetés következik. Ne is húzzuk tovább az időt, kezdjünk bele! Üdvözöllek benneteket 1861-ben az amerikai polgárháború kezdetén. Itt a határállamokért fogunk harcolni a Border States játékban. Mik is voltak ezek a határállamok? A határállamok Delaware, Maryland, Kentucky és Missouri voltak, majd miután Nyugat-Virginia elszakadt Virginiától, szintén határállamnak számított. A legtöbb határállam kulturálisan még nagyon erősen kötődött a délhez, de gazdasági kapcsolatokat ápoltak északkal, tehát egy kicsit úgy valóban a határán voltak a konfliktusnak. A gazdasági kapcsolatokat ápoltak északkal, viszont hülyek maradtak az unióhoz. Azt azért érdemes tisztázni, hogy a határállamok maguk is rabszolgatartó államok voltak. A határmenti államokban a háború megosztott lojalitást okozott, gyakran brutális gerillaháborúk színhelyei voltak, ahol a szomszéd ellen harcolt. A határállamokban a keserű érzelmek még sokáig tartottak a polgárháború után is, nagyon komoly konfliktusok voltak városokon belül is. Mind az 5 államnak volt közös határa az uniós államokkal, Delaware kivételével mindegyiknek van határa olyan államokkal is, amelyek csatlakoztak az amerikai konfederációs államokhoz, a CSA-hoz. A határmenti államokban a rabszolgaság már kihaló félben volt, ugye itt nagyvárosi területekről beszélünk, illetve gyapot nélküli régiókról. Néhány rabszolgatartó még megpróbált nyereséget termelni abból, hogy az itt lévő felesleges rabszolgákat megpróbálta a déli, mélyebb régiókban eladni gyapotszedésre. Ott még szükség volt gyapotszedő munkásokra. Nagyjából 1793-ban Eli Whitley feltalálta a gyapotcséplőgépet. Ez volt az oka annak, hogy a délen a termesztett gyapot rendkívül jövedelmezővé vált. És ezért volt szükség délen még mindig a gyapothoz nagyszámú rabszolgára. Ugyanakkor a határmenti államokban a rabszolgaság egyre kevésbé volt hasznos a farmerek számára, mivel a dohányára az amerikai függetlenségi háború után erőteljesen zuhanni kezdett. Tehát, hogy ahol nem volt gyapot termelő vidék, ott a rabszolgaságnak az értelme egyre kevésbé volt jelen. Nos, akkor ugorjunk bele a setupba, és derítsük ki, hogy ki lesz az, akinek sikerül az 5 határállamot megszerezni magának, vagy legalábbis elég befolyásra szert tenni ahhoz, hogy a polgárháborút a saját javára döntse el. Ki lesz vajon, észak vagy dél? Nos, így néz ki a Border States kétszemélyes játék, amikor setupolva van, már készen állunk a játékra. Gyorsan menjünk végig az elemeken, és hogy is néz ki a dolog. Letesszük a játékos táblát, a játékos táblára feltesszük az adott színhez tartozó fal jelölőket. 1861-ben járunk, ide letesszük a körjelölőt. Itt Delaware már erőteljesen a dél felé hajlik, Missouri pedig erőteljesen a észak felé. Ebből kifolyólag két fajelölőt eleve ebbe az irányba húzunk el. Ezután mindkét játékos magához veszi a tábornokait, ugye kék színű az északhoz tartozik, piros színűek délhez tartoznak, a 2 elnökkártyát, ugye Jefferson Davis délen, Abraham Lincoln északon. Mindenki magához veszi a játékos kártyáit, ez opcionális, tehát ezt nem feltétlenül kell játszani. Most ebben a szabálymagyarázatban nem is fogom ezt a részét megmutatni a játéknak, annyit viszont mindenképp megmutatok, hogy minden játékosnak van 5 darab ilyen kártyája, amit a játék során bármikor
kijátszhat, amikor kijátsza, akkor láthatóan különböző effektek lesznek, amiket tud használni. Ez már egy opcionális kiegészítés, erre most nem fog kiterjedni a szabálymagyarázatom, de a magyar nyelvű szabályban tökéletesen benne van, és egy borzasztóan egyszerű kiegészítő egyébként. Látható még egy zseton, ezt az elején, a játék elején, illetve mindig, amikor szükség van rá, feldobjuk, és mikor letesszük, akkor látható lesz, hogy éppen kinél van az előny, majd látni fogjátok, hogy ez miért fontos. Tehát mikor megvannak a saját színű tábornokaink, lefordítjuk őket, hogy a képük ne legyen látható, kiválasztunk 4-et, a többit pedig random sorrendben felhelyezzük a toborzási kis sávunkra. Utána megkeverjük a csata kártyákat, és random 3-at kihúzunk, és szépen leteszünk az erre kijelölt helyre. Itt láthatjuk, hogy az első 3 csatánk az Gettysburg, Shiloh és Mill Springs lesz. Miután ez megtörtént, ahogy kihúztuk őket, a kártyákon látni lehet, hogy mindegyiken van egy szám, vagy éppen nincs szám. Ezek után a befolyásjelölőket a fekete színű zsákból kivesszük. Ha nincs szám a csatakártyánkon, akkor 2-t teszünk le, random. Egyes számnál ugye kimegy a 2, plusz 1, ami a kártyán van, ez a 3, és még a 2-esnél pedig kiteszünk megint csak 2-t, és még 2-t. Ugye hogyan is lehetne jobban befolyást szerezni egy államban, mint csatával, illetve háborúharccal. Lényegében még erről a 2 kockáról nem beszéltem. Ez a 2 kocka szintén a kiegészítőhöz tartozik. Vannak olyan kártyák, aminek a hatására ezt a 2 szürke színű kockát tudjuk mozgatni, de ahogy mondtam, ezzel most ebben a játék ismertetőben nem fogunk foglalkozni, úgyhogy ezt félre is teszem. Lényegében készen állunk a játékra. Ennyi volt a setup. Nos, akkor kezdjük a szabályismertetést. Először is a játék menetéről. A játék 4 részből áll, van egy előkészítő fázis, egy harcfázis, egy döntésfázis és egy forduló vége fázis. Kezdjük az előkészítéssel. Ezt lényegében a nagy részét az előkészítésnek, sőt teljes egészben megcsináltam a setupnál. Elvileg minden előkészítő fázisban összekeverjük, illetve kihúzzuk a csatakártyákat, a következő 3-at, a csatakártyákon lévő számoknak megfelelően pedig elhelyezzük a befolyás jelölő kockákat. Vessünk egy kicsit közelebbi pillantást a csatakártyákra. A csatakártyákon látunk csatamezőket, ami hozzá adott módon jelentkezik. Látjuk ezt a számot, ezt ugye már megbeszéltük a setupnál, hogy ez a befolyást jelölő kockák számához ad hozzá. Látjuk a csatának a nevét is benne. Egyébként, amit fontos tudni, hogy ugye látunk itt egy nyilat, és itt egy számot is. Ez mindig az, hogy éppen melyik csatáról van szó, ennek majd a kockák elhelyezésénél lesz különleges szerepe, illetve fontos már itt megemlíteni, hogy minden egyes csatánál 2 front van, és ez mindig egy vízszintes tengelyel van elválasztva, tehát, hogy ez itt egy front, ez itt egy front. Ez itt egy front, ez itt egy front. És ez itt egy front, ez itt egy front, tehát, hogy alapvetően, hogyha 2 tábornokunkat egymás mellé helyezzük, azok nem azonos fronton fognak használni. Viszont amikor lehelyezzük őket, akkor majd látni fogjátok, hogy például azt nem tehetem meg, hogy mind a 2-t így egymás mellé leteszem, mindig a nyílhoz aktuálisan legközelebbi kockára kell majd lehelyezni a tábornokunkat. Tehát, hogy ez az előkészítő fázis. Az előkészítés után következik a harc. A harc az mindig 3 körig fog tartani, és az első lépése a harcnak mindig a toborzás. Tehát, hogy nyilván egymás tábornokait nem látjuk, a kockák felénk vannak fordítva, most csak a könnyű láthatóság kedvéért
tettem így a tábornokok jelölőit. A toborzás úgy néz ki, hogy mindig a toborzó terület a valamelyik széléről vehetünk csak el egy tábornokot. Tehát, hogy itt ebben a helyzetben én elvehetem ezt, illetve ezt a tábornokot, míg a déli oldalon ez a két tábornok mozgatható. Mondjuk én elveszem ezt a tábornokot, a déli oldal pedig el fogja venni ezt a tábornokot. Ezután következik nem más, mint amikor kiválasztjuk tulajdonképpen a toborzás után két tábornokunkat, és ezeket egymásra fogjuk tenni. Ebben a harckörben ez a két tábornokunk fog harcba szállni. Mindenki kiválasztja a tábornokát, én mondjuk kiválasztom őt és őt. Itt pedig lesz egy választás innen, és mondjuk őt. Ezeket nem egymás mellé tesszük, hanem egymásra tesszük, méghozzá lefordítva. Toborzásnál még fontos elmondani, hogy a játék folyamán egyszer felhasználhatjuk az elnökkártyánkat, tehát Abraham Lincoln, vagy pedig Jefferson Davis-t, és ilyenkor egyszer akárhonnan toborozhatunk egy embert. Ahogy ez megtörtént, lefordul, ez többet a játékban nem használhatjuk fel. Tehát miután megvolt a tábornokok kiválasztása, egyszerre felfordítjuk a két felső kocka értékét, és megnézzük azt, hogy kinek alacsonyabb a száma. Ebben az esetben mind a kettőnké egyes, ilyenkor azé az előny, akire a chip mutat. Ebben az esetben az előny Jefferson Davis által vezetett délé, tehát ő helyezheti le először a tábornokait. Hova helyezheti le a tábornokokat? Ez ugye egy fontos kérdés. A tábornok kockán a következőt látjuk. Látjuk az értékét, a nevét, és itt mellette, hogy melyik csatába mehet. Ugye itt látjuk az 1-es, 2-es, 3-as csataszintereket, hogy azon belül hova teheti le. Ugye ő az 1-es csatára tudja csak lehelyezni a tábornokát, de hogy azon belül melyik frontra teszi le, az teljes mértékben rajta múlik. Hogy ő például akkor ő leteszi ide, mondjuk így mutatom. A másik, amit egyébként én, mint északi játékos nem láthatok, az pedig egy ilyen nullás kocka, tehát a nullás tábornok. Ezekről a kockákról beszéljünk egy kicsit. Két speciális kocka is van. Az első, amit úgy hívunk, hogy rajtaütés blokk, ami nullással jelölt. A rajtaütés blokk értéke 0, és nincs semmiféle csataszáma. Amikor képpel felfelé kiválasszák, akkor lemásolja az ellenfél hozzáférhető csatablokkjait. Ez azt jelenti, hogy ha ő lett volna föl, akkor valószínűleg ő következett volna először, és bizony ennek a blokknak az 1, 2, 3 értékét másolva akárhova tehette volna, így viszont, hogy nem legfelül volt, tulajdonképpen oda teszem, ahova akarom. Gyorsan le is helyezem, mondjuk ő menjen ide. Csak nem felfordítva, hanem ilyenkor ez lefordítva kerül le. Ad abszurdum, ezt látja az ellenfél, őt nem látja. Most a másik oldal jön, megmutatom ezt a másik speciális kockát. Ő az ostromblokk. Az ostromblokk értéke mindig 1, ez lehetővé teszi, hogy hozzáférjek az 1-es, 2-es vagy akár a 3-as csata egyikéhez, de a blokkokat ugyanarra a csatára kell lehelyezni. Nem oszthatók fel több csatára. Tehát, hogy alapvetően az alatta lévő blokkot nem tehetem máshova, csak ahova őt leteszem. Tehát, hogy mondjuk leteszem ide, akkor ezt nem tehetem ide vagy ide, hanem kénytelen vagyok szintén ide tenni. Ez volt egy kör. Miután ez megtörtént, ugye 3-szor történik meg a harcfázis, tehát a következő megint egy toborzó lépés, mondjuk veszem őt, ő leveszi őt, és újra kiválasztunk 2-t, ez lesz 2 itt, 2
itt, majd egyszerre felfordítjuk, megint 2 egyes, viszont ugye az előzőben volt egy előny ott, ilyenkor megint megpörgetjük, most itt az előny, most ő fogja lehelyezni a kockákat, mondjuk, hát azt mondja, hogy csak és kizárólag a 2-es csatába mehet, úgyhogy akkor őt letesszük ide. Ő pedig, aki egyébként egy 2-es, azt mondom, hogy hát őt bizony lehelyezem lefordítva ide. Megtörtént, ismételten toborzás. Ugye itt van még egy érdekes, a -2. Ennek majd lesz jelentősége a döntésfázisban. Úgyhogy én most őt fogom választani. Itt pedig kiválasztjuk mondjuk őt, de először még elhelyezzük őket, és mondjuk ő a 3-asba kell, hogy kerüljön. Ő 2-es, 3-as lehet, ő mondjuk jön akkor ide. Ugye ez az utolsó harckörünk, 1861-ben, megint egy választás, hát akkor őt és őt választom, itt pedig lesz itt van Lee tábornok, azért őt ne hagyjuk ki, és mondjuk őt, fordítás következik, ugye nálam itt van a 0, ami azt jelenti, hogy ő is az 1-esre, vagy pedig a 2-esre mehet csak, hiszen ő lemásolja az ellenfél tábornokának az értékét, és megint észak jön előbb, mert a 0-val nyilván a harcértéket nem másoltuk, úgyhogy ő kezd, őt akkor lehelyezzük ide, ez pedig egy 3-as csatára helyezhető 1-es érték, és akkor őt is lehelyezzük mondjuk ide, nála pedig 1-es, 2-es, az 1-esen már nincs több csatahely. Hogyha nincs több hely, akkor nyilván arra a csatára már nem tehetünk le tábornokot. Ez egy 2-es érték, őt letesszük ide. Ő pedig egy 3-as értékű, és bárhol mehet, hát ő nem máshova fog menni, mint ide. Ezzel végére értünk a harckörnek. A következő fázis a döntésfázis, az úgy kezdődik, hogy felfedjük a lefordított kockákat. Nos, utána meghatározzuk, hogy a 2 front közül melyik a győztes front. Méghozzá az a győztes front, ahol az értéke a kockáknak nagyobb. A felfordítás után még azok az egységek, amelyek 0-ás értékűek, ők eltávolíthatnak egy kockát a frontokról, méghozzá vagy egyet jobbra, vagy balra, vagy szembe, vagy alatta. Kivétel, ez a speciális eset, amikor egymással szemben állnak, ilyenkor mind a 2 eltávolítódik, és így ebben az esetben ez a front nyert, mert 3 az értéke. Itt nézzük meg, van egyszer 2, meg 2, meg 2, ez egy 6 pontos front, ez egy 2 pontos front, tehát hogy itt ez a front nyert, ez a 2 kocka kijön. Itt van egy 1-esünk és egy 4-esünk, a 4-es front nyert. Tehát ugye a 3 csatában ez a 3 front nyert. Utána következik, hogy megnézzük, hogy észak vagy dél nyert. Ugye itt 2-1 arányban győzött észak. Ilyenkor, mivel összesen 2 kocka van csupán, ezért a győztes elviszi a 2 kockát, tehát ez a 2 befolyásoló kocka északhoz fog kerülni. Itt 4-2 arányban győzött dél, 2 kockát elvesz, egy kocka, mivel pozitívan jelen volt a csatában észak, ezért ez a kocka még hozzákerül. Annyit kell tudni, hogy nem feltétlenül kell sorrendbe levenni a kockákat, tehát hogy választhatunk. És valószínűleg, mivel itt már az észak ezt a 2-t megkapta, ezt nem fogjuk odaadni neki, hanem választjuk ezt a 2-t, és akkor észak megkapja ezt. Ez pedig egy egyértelmű déli győzelem, ilyenkor mind a 4 kockát elviszi. Ennyi volt a döntésfázis, a következő fázis lesz, amikor a hódítás fázisa.
Kiegészítésként talán még elmondanám azt, hogy fontos tudni, hogy befolyás kockát csak akkor kaphat a vesztes ellenfél, hogyha pozitívban van. Tehát, hogyha ez egy -2-es lenne, vagy egy nullás, akkor nem kapott volna egy befolyás kockát sem. Miután ez megtörtént, tehát a döntés megvolt, a befolyás kockák lehelyezése a következő. Ugye északnak volt egy barna, egy lila és egy zöld, míg délnek volt 2 darab lila, egy zöld, egy világos zöld, egy sárga és egy barna. Elhelyeztük, a következő lépés nem más lesz, mint a befolyás kockáknak megfelelően mozgatni a jelölőket a táblán. A mozgatás úgy történik, hogy megnézzük, hogy alapvetően kinél van az előny. Itt például a zöldnél 1-1 nem mozdul semmi. A sárgánál itt egy jelölő mozoghat méghozzá dél irányába, tehát hogy ő egyet elmozdít ebbe az irányba. Barna-barna, megint semmi nem változik, hiszen nincs különbség a kettő között. Itt viszont megint a dél nyert egyet, úgyhogy egy jelölő átkerül az irányítási területére. Miért fontos ez? Az egész játékot úgy lehet megnyerni, hogyha minél több jelölő kerül a saját irányítási területünkre, ugyanis a játék megnyeréséhez arra van szükségünk, hogy 4 különböző színű, vagy 5 bármilyen fa jelölő átkerüljön az irányítási területünkre. Miután ez megtörtént, következik a következő forduló előkészítése. Ja, még egy nagyon fontos, bocsánat, ezt majdnem elfelejtettem. Tehát attól, hogy valakinek a térfele irányába már elmozdult egy jelölő, hogyha itt példának okáért, ugye itt nyert egyébként dél egyet, akár azt is megtehet, hogy egy jelölőt visszatesz középre. Tehát egészen addig a pillanatig, amíg valakinek az irányítási területére nem került át egy jelölő, addig az mozgatható. Tehát jelen pillanatban itt állnánk. A következő forduló előkészítése, ugye ilyenkor ezeket a jelölőkockákat visszatesszük a fekete zsákba, levesszük a megmaradt 3 tábornokunkat, ők lesznek a következő körben az első fázisunk. A csatában lévő tábornokainkat összekeverjük, és random feltesszük őket a toborzó területünkre. Ugyanez megtörténik északkal is. A 3 csatakártya, ugye ezeket a csatákat végigjátszottuk, eltesszük, kitesszük a következő 3-at, szépen sorrendben, Nashville, Cedar Mountain és Bull Run. Megint feltennénk a jelölőkockákat, itt a befolyás jelölőkockákat, egyet mozdítunk az éven, és kezdődik minden előről. Nagyjából ennyi a szabály, ennyire borzasztóan egyszerű. Hát ez volt a rövid szabályismertetés, és komplexnek tűnik, de nem az. Tehát nagyon gyorsan megtanulható, ráadásul remek jó magyar nyelvű szabály van hozzá, köszönjük a gémvizeseknek, akik fordították, úgyhogy könnyedén értelmezhető. Ez egy nagyon sok szinten elgondolkodtató remek játék. Nekem magasan a kedvencem lett az elmúlt időszakban, és ez nálam személyes kötődés miatt a történelemhez 9/10-es. De vegyétek figyelembe, hogy tényleg elfogult vagyok ezzel kapcsolatban. A játék mechanizmusa, bonyolultsága, mégis rövid, pörgős játékmenete és ideje egy szuper kétszemélyes játékká teszi. Mindenképpen próbáljátok ki, hogyha, még akkor is, hogyha esetleg ez nem a kedvenc történelmi korszakotok vagy témátok. Még egyszer köszönöm a GameWiz-nek, hogy ez eljuthatott hozzám, és ha tetszett a bemutató, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, és kövessetek bennünket a Facebookon. Ha még mindig nem teljesen tiszta a szabály, hamarosan jelentkezünk egy 2 fős gameplay-jel, ahol egy pár kör alatt megpróbáljuk kitisztítani, hogy is működik a játék valójában. Köszönöm, és játékra fel, mert játszani jó. Ez délen termesztett gyapatot, nem, ez mekkora hülyeséget, mert mi köze van a dohánynak a gyapothoz? Érted?
Feltaláltuk a gyapott cséplőgépet, ezért a dohány ára zuhanni kezdett. De miért? Oké.